Csapásokat adunk és kapunk. Csapásokat adunk és csapásokat kapunk. Kicsi a tét, a kedvünk sötét. Ha kicsi a tét, a kedvem sötét. A csúcsra is csak akkor érhetsz, ha egy hegy eléd beáll. És csak akkor érhetsz csúcsra, ha egy hegy eléd beáll. Fürkészeket küldtem ki. Fürkészeket küldtem ki. A világ minden részére. Akik meg is tértek útjukról. Soha se becsüljük le a sötét oldal erejét. Lebecsülöd a sötét oldal hatalmát. A rend és a biztonság Magyarország legkeményebb valutája. A rend és a biztonság birodalma! Felséges királyom, kérlek, hallgass meg. Nem lenne nálunk semmi hiba, ha csak egy kis eszünk volna. De a legnagyobb baj az, hogy az elöljáróink még hülyébbek, mint mi vagyunk. Így volt ez mindig, felséges király uram. Akár főispánt, akár bírót, akár tanácselnököt választottunk. Hiába választottuk a legeszesebbet. Amint beleült a hivatali székibe, rögtön kezdett hülyölni elfele, mind. Én csak egy egyszerű parasztasszony vagyok, felség. Nem tudom, mi az oka. Nekünk nem kell csak Orbán Miklós. Ha dögöljünk, akkor az ő keze alatt dögöljünk meg. Nem félünk és nem fázunk, Orbán Viktor a királyunk. A jóisten küldte nekünk Orbán Viktor! It's the motherfucking great